Sziasztok, itt vagyunk megint, és nem véletlenül duruzsol mellettünk a kis MX-5-ös, mert olyan átalakítások vannak ebben a külföldi autóban, amelyek hát kicsit erősebbé teszik, mint a szériát. Azt a szériát, amelyekből János elhozta nektek a legerősebb verziót az újból, amely már, ha jól tudom, 184 lóerőt is tud, az új 2 literes motorjával. Ez a kettő lesz ma a vendégünk, és miután egy picit elő van melegítve, de majd az első pilóták még melegíti is, a sportváltozattal fogunk kezdeni. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Model és Hobby, a modellautóbázis. Mindketten meghallgattátok a tulajtól angol nyelven azt az eligazítást, amelyet tartott. Én egy ideig hallgattam, aztán feladtam. Széria. Ő is így kezdte. Igen. Valójában ugye ez az 1.8-as motor turbósítva, 228 lóerő, jól emlékszem? Valami ilyesmi, nem és ugye hát gyakorlatilag minden cserélve van benne, tehát hogy a gátló, állítható magasságú, keménységű, semiszlik, ugye elég durva semiszlik van rajta. Futómű, igen. Kipufogó rendszer. Gyakorlatilag minden. Váltóülés, sper. Igen, minden. Tehát azt mondta a széria, aztán utána bármire kérdeztünk, azt hát azon mondjuk kicsit nagyon fontos, hogy megmaradt a klíma, meg tudták oldani, van klíma. Azt mondta, hogy az egyik legnagyobb feladat volt. Igen, de ezek szerint igényelte. Ez most nekünk annyira nem fog sok szerepet Viszont játszani. nekem nagyon jó élményeim vannak korábbi MX-5-ösökből, amik így át voltak alakultva, hogy a slalomra használt, kompresszoros, nem kompresszoros, úgyhogy valami volt 48 jégideg időben a fehérből, igen. Mindegyiket meg amikor szeretünk. melegítette, hát durrog, puffog, és viszonylag gyorsan arrébb áll. Úgyhogy lehet, hogy igen. Én azt gondolom, hogy a kétkörös abszolút időnk múlt hétről az akár még veszélybe is kerülhet a Megán. Igen, meg gumiban van benne annyi, igen. Amúgy meg sokkal könnyebb, hátul hajt, ami mindig is egy könnyebbség nekünk. És hát ugyan gyengébb, de nem életveszélyes se gyengébb. Nem. Srácok, játsszuk, nézzük. Tudjuk. Ja, nem? Nem tudom, határeset. Tényleg, hogy te tudjál melegíteni, igen, mert akkor még egy kör. Kicsit úgy érzem. Okos ez a fiú! Vélem, mi? De nem, elengedem, menjen. Hát, ha akkor jobb lesz a gumi. Mert akkor már olvadni fog a felülete nagyjából. Tehát János melegíthet egyet, és akkor utána nekiugrunk. Főleg ilyen track day-eken használja a tulaj, ezért is van benne versenyülés, övés, minden egyéb. De egyébként Angliában roadlegál az autó teljesen, úgyhogy... Meg még azt is mondta, hogy amikor utcán néha elmennek a párjával autózni, akkor rárak egy másik kipufogó rendszert, ami nem ennyire hangos, és katalizátorok vannak benne, meg mindenféle. Meg azt is elmondta, ami nekem nagyon tetszett, hogy amikor mellé állnak jaffáskodni az ilyen bolyrészerek, ahogy ő nevezte, akkor azért nem ugrik oda a lámpához, hanem átmosolyog inkább, és max a csigit-cikket így átpöcköli. Segítsünk? Nem, jó, most már nem látok semmit. És 2 szemüveggel nyomja. Tehát most úgy akar vezetni, érted? Nagyon jó. Így jó lesz, nem? Eddig jó volt a műsorban, mert vicces, de hogy most már vezetni is így akar, azért az majd azért lassan indulj el. Jó. Hoppá! Ez nagyon jó, hogy dudáltál, mert még melegítesz. Tehát igen. Pont átvertél mindenkit. Akkor nincs melegítő kör. És felhívnám a figyelmet, hogy milyen szexi a rendszámtábla. Hajjaj. Lap timingos, jó? Elől hátul okos legyél. Komoly a hangja. Igen. Már így a melegítés közben is komoly. Hát mikor hallottuk, mikor a tulaj járatta, akkor is így durrogott szépeket. Nagyon kíváncsi vagyok rá, már szerintem minden generációs MX-5-tel mentünk, és szinte kivétel nélkül mindet szerettük is. Igen, sőt, még amikor vízen mentetek vele, még azt is szerettétek, mert akkor nem volt gyors, nem húztatok az 1.5-ös szívóval. Az így van. Azért a turbót ide hallani. Igen, igen. Ez gyári szívó. Mikor rendőrnél lassítasz, és elvezed a gázt. És a lefújó szelep jön. Biztos úr, szívó ez. Kifújja a kipufogó. Az. Lukas. Kiadta a rajtprogram. Igen. Jó volt. Én veszélyben érzem a Megán idejét. Elég gyors. Jó hangja van, jól mozog, lent van, gyors. Ráadásul hátul is hajt, amit tudom, hogy mindkettőtöknek azért a... Szeressük. Igen. Hogy úgy mondjam, a lelki indítatásotok. Talán a Megánnál szóba is hoztad azt, hogy egy baj van, hogy előhajt. Igen.
Hűha! Ott már nem csak a lefújó szelevet hallottuk a turbón, hanem azt a 150 000-et, amit forog. Meg a drónt. Kulturáltan megy. Nem akarta elúsztatni, viszont nem ért át nagyon. Azt nézem, hogy milyen szűkről fordult. Igen, hát mert nem ért át, mert ott leesett konkrétan, a kijáraton, Aha. és baromira nem ért át a másik oldalra. Igen, itt most egy picit máshogy Itt kell. most máshogy kell menni, mert az ő agresszív stílusa az nem biztos, hogy ide a leg... Első-második kör az más. Igen. Ívet követel. Nagyon jó a tempó. Szerintem széles vigyóra fog kiszállni. Biztos. Jó. Időmérés. Első kör 47,556 ezred. A Megához képest közel van. 47,556 ezred. Az 440. Teljes idő 440. 1 perc 30,178 ezred. Konkrétan az M4 Cabriótól van 2000-re. Azt a mindenit. Az M6-ot megveri Skyline R33, S5 Sportback. Hát, ja. Többit nem is folytatom. Azért ne guruljon majd neki a BMW-nek hosszú távon. Nem. Megáll az. Na, 47.500, a 440-es Megánhoz képest ugye egy körön csak egy ilyen 1/10, és ugye a 1,5 másodperc a hátránya a két körön a Megánhoz képest, de hát elképesztően jól nézett ki. Igen, de az a baj, hogy valahogy egy nagy biztonsággal ki tudjam nyomni a pedálokat, nagyon közelültem a kormányhoz, és nem fértem el. És itt is az volt a baj, hogy itt el kellett vennem, meg egy kicsit le is esett a hátul. Igen. És ezáltal azt néztük, hogy nem értél át a Nem, és akkor így az egész el volt már így cseszve. Amikor ide állt vele a tulaj, elsőre mondtam, hogy közel van a kormány. Nekem, tehát hogy így folyamatosan megakadt a könyököm. Aha. Ezért ilyen nagyon pici kormánymozdulatokkal próbáltam menni, de így amikor baj volt, akkor az kevés. Úgyhogy egy kicsit emiatt ilyen szétesős volt, főleg a második kör, amikor már ugye próbáltam még nagyobb lendülettel menni mindenhova. Amúgy tök jó, meg hogy tényleg jobb a tapadás, mint egy bármilyen autónál. Szerintem nagyon jól kezelhető. Féltem tőle, hogy az egy erős turbós motor, de hogy pont egy ilyen nagyon kellemes karaktere van. Tehát inkább próbáltam gázzal vezetni, csak az még ugye ennyi körből nem megy annyira magabiztosan. Volt egy-két hiba, és ott meg ugye nem tudtam kellően korrigálni, mert csak akadtam meg mindenbe. De amúgy nagyon jó élmény. Meg a féke, amint rámész valamire, akkor elkezd ebből is ilyen kicsit ilyen elbizonytalanodni, úgyhogy nem lehet annyira nagyon határozottan, csak ha full simán mész. Az ott hátul probléma. Igen, az sikán előtt. Csabikám, hát akkor Akkor megyünk. te érjél át az egyenesen a gyors kanyarhoz. Meg igazából ugye, ahogy átjövünk a sikánon, a második rázó, ha fel, akkor ugye a kocsi felugrik. Igen. És ott én mindig elvettem, hogy nem akartam, hogy amikor visszatapad a slick, akkor széthajtást. Igen. Ugye? Igen. Tehát, hogy egy ilyen jó autót nem akarok, hogy megrúgni ott, mikor leér és ugye elemeltem a gázt, és akkor leért a hátulja, akkor adtam újra gázt, és valami eltalált. És Hát repülnek ezek a kis black fly-ok, igen. de amúgy nagyon jó, tehát nagyon kellemes karaktere van, nagyon jól vezethető. Viszont jól néz ki a pályán. Igen, hát meg a hangja az, ez a durogás, meg minden, tehát maga az élmény az nagyon jó benne. Egy kicsit körülményes volt vezetni. Meg MX-5-ből azért messze az eddigi leggyorsabb, mert ugye 48 elejés időnk van a fehérrel. Volt olyan, ami tapadásra szerintem jobb volt ennél, Igen? de motorerőben meg nem. Ha értem miről beszélsz. Aha. Pedig próbálta magára állítani. Igen. És Csabinak még hosszabb is a lába, tehát hogy legalább egy picit hátrébb tud ülni. Igen, komolyan veszi. Ez oda zárt a övből, ami kilóg. Aha. Mondjuk már nem tudjuk fölhívni. Az övi is jó lett. Igen. Tiéd egyen halkabb volt. Én halkabban próbáltam. Én nem fújtam fel. Nagyon szépen mozog. Ő most óvatos vele. Hát nyilván a másik oldalról próbálja közelíteni a sztorit. Nekem ez lett óvatos, ugye, amit itt padlón át szoktam nyomni, így, hogy szűkről mentem, nem azért. Hát igen. De azt láttuk is, meg a leesést is láttam, hogy
darabosabban megy, mint te. Szerintem most az első kör a tiéd mindenféleképpen, viszont azzal, hogy ő meg jobban tudja megcsinálni gyorsat, talán a második körbe tud feljönni. Nem váltott. Nem váltott vissza, igen. Az pont jó, ilyen halvény leforog. Kíváncsi vagyok, hogy a két váltással nyerte. Itt is elugrott egy picit. Ez szebb kör most már. Igen, a második sokkal látszik, hogy már egy körön is adaptálódtok egy autóhoz. Innen is kultúráltabban akart kimenni. Igen, a második az jobb volt. Időmérés. Első kör. 47,711 ezred. Szóval 2 tized. Teljes idő. 1 perc. 30,9 ezred. Akkor az lett, amit mondtam, hogy az egy körön te voltál jobb, Igen. 2 körön meg Ahhoz ő. képest, hogy úgy terveztél, hogy az nagyon ritkán fog előfordulni. Gyakorlatilag megállás nélkül ezt csináljátok, tehát tökre örülök neki. És főleg ugye, ha így csinálod a hibát, hogy én csináltam, az még ezt a körödet nem rontja el, de a következőt De a következőt meg nagyon. Igen. Jani elmélyesen megjegyezte, hogy ahhoz képest, hogy azt gondoltam, hogy ez nagyon ritkán lesz, hogy szétlőttök az egy és a két körben, majdnem mindig ezt csináljátok. Very good ezt azért követni. Tehát az egy körön kaptál 1,5 tizedet, viszont 2 tizeddel nyertél a végére. Köszönhetően bizonyára annak, hogy te gyorsabban tudtad megcsinálni az új gyors részt. Valószínű, pedig még mindig messze van az ideálistól. Igen, tehát ez az autó, ez sokat kell kormányozni, valamerre mindig csúszik. Tetszett alapvetően, de az üléspozíció azból hát nem a mi testalkatunknak való. Nem jó helyen van a kormány egyszerűen, tehát ebből adódóan tényleg vagy a lábadnak jó a távolság a pedálokhoz, vagy a kormányt állítod be, de nekem is mindenbe beleakadt a kezem, de ugyanakkor nagyon kell figyelni, hogy adagolod a gázt, mert nagyon könnyen elcsúszik. Szerintem most már jobb hátulja, kicsit túl meleg lett, vagy valami lett vele, mert a második körre már nagyon csúszkált, tehát nagyon óvatosan kellett mennem, úgyhogy átgondolandó, hogy elsőnek vagy másodiknak jobb menni. Hát maga az autó az tényleg tök vicces. Rajtad nagyon felháborító volt. Vicces volt, tehát tényleg akkora adrenalin, mintha valami óriás komoly autóval mennél, pedig azért nem. De annyit lőnek benne, mintha háborúban lennél, úgyhogy nagyon vicces. Tényleg jó élmény, abszolút. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. Jánosom, térjünk át az ND-re, az újra, ami ráadásul, ha jól látom, RF. Igen, nagyon jó vagy. Figyelj, Hát, elmentél Dubájba, annyit jobban Elképesztő jó a értesz. szemed. Jobban értesz Pedig a nem. kocsikhoz. Mit kell róla tudnunk azon kívül, hogy ez az új motor, amit a műsor elején beharangoztam, hogy 184 ló. Ennyi? Hát leginkább ez benne az újdonság. Ugye most megjelent belőle a 30. jubileumi modell, de az még nincs Magyarországon, az majd csak később fog megérkezni, úgyhogy csak ezt tudtuk elkérni. Olyan szempontból nagyon jó, hogy ezt is úgy kaptuk meg, hogy gyakorlatilag a bejáratos vég az nálunk történt meg, tehát hogy ezen is friss, ropogós a gumi, nem driftelt erre róla senki, sem égstáb, úgyhogy ahhoz képest biztos, hogy hatalmas különbség lesz visszafele, mert a tapadásba is, meg keménységbe is ugye azért ez lágyabbra van hangolva, viszont szerintem ugye van egy régi köridőnk a régi motorral, azt majd nézegetni kell. Viszont ugye. az nem RF volt, az Cabrio. Igen, az És Cabrio volt. Ez nehezebb. Tehát, Azért mondom, igen. hogy ez picit És nehezebb. nekem emlékeim szerint azzal nem sikerült egyiknek sem menni egy olyan igazán jó kört. Nem voltatok nagyon boldogok tőle, Igen. meg fogom nézni, de addig azért játszátok le, hogy mi a szituáció. Most nem figyelek, úgyhogy próbáljátok meg magatokba eldönteni. Én megyek most előre. Akkor menjél. Jó. Menjél, addig majd ezt Menjek. jól megtudom, mire visszaérsz. Szóval a hátulja kicsit túl melegedett a végére, főleg a jobb hátulja, ugye itt sokat megyünk balra, és onnantól már óvatosan kellett, mert nagyon könnyű volt, hogy faroljál vele. Élvezetes, abszolút. Nagyon
új szezonban rengeteg élvezetes autónk volt, pedig még nem tartunk nagyon messze. Hát még annyira nem. De mindegyikben volt eddig nagyon jó kis autó, amit élmény volt vezetni. Tényleg, hogy még az YR-re is tudtatok mosolyogni. Abszolút. Hát figyelj, kategóriába kell értékelni, tehát Nyilván. úgy értem, hogy nyilvánvalóan azt se a szöcskéhez, illetve az autocross autóhoz akartuk hasonlítani, mert lehetetlen. De hogyha azt nézzük, hogy milyen méretű autó, milyen tudású autó, ahhoz képest igen élvezetes volt vezetni. Milyen szép IFA nagy kormány van benne. Egyébként mióta MX-5-ösök azért elég gyakran megfordulnak nálunk, már több helyről visszakaptam, hogy mi az MX-5 fanok vagyunk, mert Igen. állandóan jót mondunk róla. Mert jó is. Pontosan ezt akartam mondani, hogy eznek nagyon egyszerű oka van, mert ez egy jó autó. Itt azért vagyunk, hogy vezessük, nem azt értékeljük, hogy mekkora a csomagtartója, meg hogy férsz bele, meg hogy ez, hogy az, hanem azt, hogy milyen vezetni. arányban milyen jó. Így van, ugye ez is egy NB, korábbi generáció, természetesen sok minden kicserélve rajta, de árérték arányban egy szenzációs játszóautó. És ezt próbáljuk mint értékelni. Úgyhogy igen, jókat mondunk róla, de ennek oka van. Közben megy, csak nem halljuk. Igen, ugye ez nem durrog annyira, mert szívó, Igen. meg utcai. Egész őszinte legyek, egy ilyen jellegű autót nem pont egy ilyen Nem pont szürkében. szürkében ugye? gondolnám Nem. el. Pont, hogy egyáltalán nem szürkében. Nyilván már sok embernek a Mazda piros is elég, Igen. de attól függetlenül ez annyira egy vidám autó, miért kell szürkébe? Hát. Azt sem feltétlenül értem, amikor az M4-es szürkébe veszik. Igen. Épp mondtam Janinak, mikor erre ránézek, nekem mindig egy ilyen mini Corvette jut eszembe. Igen. Ugye elől a kis púpokkal, meg a hátsó tető kialakítása is kicsit olyan Corvette-re hajaz, a régi C3-ra. Igen. Úgy mondom, na, egy kis zseb Corvette. Hát és az is. Szerintem vezetési élményben még talán többet is nyújt, mint Igen. egy olyan. Igen. Igen. Nem Hogy azért- V8, de viszont, Hát nem V8, de befordul. viszont befordul. Finoman csúszik, ahogy Igen. kell. Ez se tépi szét az erő azért. Nem. Időmérés. Első kör 50,229 ezred. Az jó. Teljes idő 1 perc 34,896 ezred. 1 perc 34,896 ezred. Tehát 9 tizeddel gyorsabb, mint a sima 2 literes szívó. Bocsánat, az előző motor. Igen, előző. Hát igazából szerintem magamhoz képest nagyon összeszedett kör volt mind a kettő, főleg így hideg gumin. Szerintem alig volt benne hiba. Az elején szerencsére egy kicsit spórosan mentem vele, hogy ne ússzon a feneke. Picivel erősebb így érzésre, de szerintem inkább jobb rajta a gumi, mint a régin volt, mert most tényleg nem az volt, hogy elcsúszkáltam a hátuljával mindent, hanem úgy lehetett vinni végig a lendületet. És nem annyira hirtelen jön meg az ereje, mint annak, úgyhogy szerintem nagyon jó kis. Az érdekessége, hogy 2 körön 1 másodperc hátrányban van épp, hogy csak a Stingerhez képest. Aha. Nagyon jól mondom, hogy ezzel a gumival, hogy ennyire jó állapotban van rajta a gumi, nagyon jól végig lehet vinni a lendületet egy csomó helyen, ahol azt gondoltam volna, hogy majd birkózok a hátuljával, de most így nem. Megnézzük. Akkor már megy is a haver. Egy kattintásra behúztam a kézét, mert minden el akar Köszi. gurulni. Én ne úgy menj vele, mert viszonylag hamar elmelegszik. Köszi. Viszonylag hamar elmelegszik. És most a driftelős énemet Ja kikapcsolom. tényleg ez jó idő volt már, nem? Köszi. Na, kellett ezt neked meghallani. Igen. Pedig esküszöm, De ha nem driftelsz, gondoltam akkor most szép rá. legyen, ne ilyen kis driftelős. Jó. Nem, megpróbálom normálisan. Ennyi. Ez legalább a szezon elején menjünk már az időre, de nem most sem. Nem szépen elment itt a
Szépen, meg ebből az utolsó kanyarból is nagyon szép kigyorsítás, minimális csúszással. Na, Első kör végén volt az, hogy felraktam, és egy picit bebicsaklott, de az se volt zavaró. A futóműben mit érzel? Mert ugye abban azért okos futómű van, hogy a gyári Hát az ez ilyen kis billegős, tehát az egész. Azért vártam azt, hogy itt sokkal jobban fogok birkózni, mert ugye így átterhelget, ugye az sokkal nagyobb a tapadás is. Én ebbe is, ugye annól már elmondtam ezt nagyon rég a Mazda bemutatóján, hogy én ebbe is egy keményebb futóművet raknék alapba. De tehát, utcán normális körülmények között az nem lenne meg már? A magyar utakra ez egy tök kényelmes, csak ha egy sportautónak hívjuk, akkor én ezt keményíteném eleve. Tehát, hogy legalább a 2 literes legyen egy ilyen keményebb. Bár úgy van, hogy az 1.8-as ennél, vagy 1.8-as, most már az újban 1.5-ös motor van. Tehát az 1.5-ös még ennél is lágyabb. Az engem kifejezetten zavar, de sok embernek meg azt tetszik. Milyen? Elvileg ez a kemény. Ott de azért volt egy kis úszás a sikánban. én tudnék még ezen is keményíteni, tehát hogy... Látod, hogy mekkorákat dől, tehát azért így... Persze így használható utcán, tehát hogy... Ugye nincs akkor eleje, hogy de áthúzza. az azt ott átvállalta. Hát ezzel az autóval simán átvédpadlónk. Hát azt én tudom, de nézni nem szeretem. Értem én, hogy bőzgél. Ez a hang, amit a drón... Az, amit a drón csinál, meg egyébként ahogy az első a sikán bejáraton átmentek a rázón, az... Most már jár egy kicsit a feneken. Igen. Egész szépen kontrolláltan viszi. Jó ez. Időmérés. Első kör 49,757 ezred. Teljes idő 1 perc 34,180 ezred. Tehát az első köre az jóval gyorsabb, mint a tied. Igen. Igen. És a második, Hát az is az is gyorsabb. 7 tized, de ebből megszerzett majdnem 5-öt az első körben. Na Mizu, Megverted a crosskartot 1 tizeddel, 2 tizeddel az S1 mögött vagy, csak hogy a nem olyan régi autókat említsem, de 2,5 tizeddel megvered a nagyon híres Hellcatet is. Az első körben. Ja, 700 lóerő? 707. Jaj, bocsánat. Mondjak még valamit? De Jó volt! Te nyerted az első kört is, meg az összidőt is. 7 tizeddel nyersz az összidőben. Nem akartam most csúszkálni, megmondom őszintén, Ez mert akartam jól menni vele. Tetszik az autó. Nagyon bátor volt. Kicsit én össze is sziszentem az új gyors részen. Sima? Szerintem abban nincs annyi, nem is viszi Ennél a teljesítmény színnél még sima. Aha. Ott a gyorsabb autó izgalmas, meg ugye ennek az autónak nagyon-nagyon jó az egyensúlya. Meg jó a gumi rajta, minden jól kiszámítható, hogy viselkedik, tehát ott nagyon szépen most már úgy a gyors balosba kezdtem beengedni, mert ebbe az autóba bíztam annyira, hogy tudom, hogy ez meg lesz. Most ha megcsúszik, akkor max rossz az idő, de meg tudom rendesen fogni, nem lesz gond vele. És az egész jó volt, még mindig be lehetne menni oda jobban, de nem volt rossz, tök jó kezelhető autó. Hát figyelj, erősebb, de hát még lenne hova. cuki. Pont akartam kérdezni, hogy az előző modellhez képest a változás az érte-e? Érte, de még lehetne. Igen. Főleg, hogy láttuk, hogy milyen is tud lenni. Így van, tehát ugye egy turbósból kiszálltunk, szuper autó, miért nem csinálnak belőle gyárilag ilyet? Tudom, hogy Skyactiv, meg de Amerikában például van turbós Skyactiv motor, könyörgöm. Annyira jó az autó, kérjek bele egy motor. Az elmúlt héten a Megane RS Trophy nagyon jót ment, de a kis turbós Mazdánknak most nem kell szégyenkeznie, ugyanis csak az egyenesekben kapott ki. A hátsó kerékhajtás miatt jobban gyorsul a rajtban, míg a jó gumi és a kis tömeg miatt féktávon is jól teljesített az MX-5. A gumik között a Megane frissebb volt, ami az oldalgyorsulási értékeken látszik, hiszen az MX-5 turbónak alig több mint 1G az oldalgyorsulási értéke. Jani az első körön nagyon bekezdett, bár Csabi éri el a 0,60-as gyorsulási értékünket 3,302 ezred másodperc alatt. Jani a hátsó egyenesre rosszabbul fordul rá, ráadásul az egyenesben is lassabban váltott, és a sikánt is óvatosabban közelítette meg. Ennek ellenére érdekes, hogy ő volt a gyorsabb. A második körön összeáll Csabinak a kép, és szinte minden helyen kicsivel gyorsabb volt Janinál, ami abból is adódhat, hogy addigra lett teljesen ideális a gumihőmérséklet. Maximális sebességünk is Csabié 125,21 km/órával, és elmondhatjuk, hogy összességében Csabi nagyon szépen összerakott második körrel nyert, és minden értéket birtokolt.
Janinak nem jött ki a lépés az új MX-5-tel, hiszen elsőnek kellett mennie, ami nem túl jó ezzel a gumival. Az első körnek az értékei ezáltal nagyon gyatra kettejük összehasonlításában, plusz a sikán előtti féktávon is Jani óvatosabb volt, így simán eldob az első körben fél másodpercet. Gyorsulási értékünk Csabié 3,432 másodperccel, ami alig lassabb csak, mint a turbós változaté, maximális sebességben viszont nagyon sokkal elmarad az MX-5 RF, hiszen csak 113,11 km tudott kipréselni belőle Csabi. A második körben Jani óvatosabban kezd, Csabi viszont egy picit túlerőlteti, így a hátsó egyenesre szinte ugyanúgy fordulnak rá. Jani megint sokkal hamarabb fékez a sikán előtt, és kevésbé is vágja át, így ott rögtön kap 4,5, amiből ugyan 2 visszahoz rögtön a következő balosban, de már csak kozmetikázni tudja a hátrányát. A gyorsulási adatokból is az látszik, hogy a két MX-5 között azért volt gumikülönbség a turbós javára, és hogy az új RF a kanyarban sem annyira király, mint amennyire lehetne. Innen üzenjük a Mazdának, hogy a fiúknak szeretnénk turbós MX-5-öt szériába utcára. Ennyik voltunk ezen a héten, itt leszünk jövő héten is, remélem ti is, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.